Na sziasztok, én Gergő vagyok. Itt vagyunk egy újabb videóval. Nagyon régen volt már videóm, de hát tudjátok, nem sokat szoktam videózni. Most Vikinek szeretném azt mondani, hogy majd, ha felkerül ez a videó, akkor majd rakjon fel ő is, ha tud. Most nem is ez a lényeg, hanem az, hogy itt különféle játékokat fogunk megnézni, amik nekem vannak. Na. Szerintem kezdjük. Kezdjük ezzel. Úristen, erre nem számítottam. Na, akkor most na, itt vagyunk. És itt az a lényeg, hogy mi elég majd a címbe is, meg a chatbe is benne lesz a játékoknak a neve. Az egész. Ezt utálom, amikor ilyenekre sorok. Főleg a shotgunosokat utálom. Most elmegyünk, pont eltakadja az arcom a térképet. Hova menjünk? Megyünk a katonaságra. Nem is, itt a rendőrség közel. Kicsit lenne. Így. Ez tudom rakétákat és simán lőni. Majd, ha letöltitek ezt a játékot, mind a 2 robotost, ha akarjátok, akkor majd először lesz egy kis tutorial, amit nem muszáj megcsinálni, de mindig fogni az elején. Na, hol van ez a rendőrség? Mindegy már. Elhagytuk. De ott vannak emberek. És pont középre. Ez az, amit találnak. Ezek úgyis rosszak voltak, úgyhogy mindegy. És megint egyszer beleakadok. Szerintem enni ez. Amúgy olyan sorrendben fogjátok, olyan sorrendben lesz a játékoknak a neve, amivel játszottam úgy először. Ezt a Super Heroes inkább töröljük ki, ez nem jó. Oké. Most jön a frag.
Szerintem ezt kivágom. Bocsánat, nem tudtam, mert hát befagyott és kidobott magától. Úgyhogy azzal most nem játszunk. Akkor jön a Royal Battle, vagy valami ilyesmi a neve, de ez is olyan, mint a helikopteres. Csak ez is. Egy picit befolyom. Nem igaz, ez is fog, hogy itt jó, ez most nem fagyott be. Először is kéne egy kocsi. Itt ez jó lesz. Itt be. Egyre felébe van ennek fegyvere. Jó. Megyek a helikopterért. És pont itt van. Úristen, én szerintem elmegyek a legközelebb metróhoz, ami itt van. De én nem fogom vigyázni. Mert itt sokkal közelebb. Jaj, de én még nem látom. Hova rakjam? Nem is kell. Kiszállok itt. Azt innen megyek tovább gyalog. Az kész. Amúgy el lehet venni a hajót. Jó, nem lehet hajót vezetni. Jaj, azt animál megy. Hello. Hello. Azért mondom. Lemegy azt animál nullára. Jó van. Gyorsan menjünk itt fel. A háttérben megy a TV hangja, nem tudom, hogy titeket zavar-e. Na, és minden igaz, itt is van a metró. Megint itt van, oké. És akkor nekem most... Öcsém, nem igaz. Ide kell jönnöm. Nem is kellett a metró. Közelebb nincs, mindegy. Ott, az jó lesz. Az jó lesz. Ketten lehet olyan motor. Talán a kocsiba is. Jaj. És akkor most itt innen elveszem a... mert így nem látom a térképet, hova megyek. Jaj, de most már tudom az utat, úgyhogy nem kell. És megint, úristen, ezt nem akartam elővenni. No. Ez jó lesz. Ennyi már. És én miért kell meg? Automata fék van ebbe, vagy mi? Anti-rendőrautó? Pedig ez nem is rendőrség. Jaj, és ebbe a játékban neki megyünk a kocsinak.
az már büntény a rendőrkocsinak. Te még menj már előlem. Majdnem kijöttél elém. Nem érdekel, innen már gyalog megyek. Ez a kocsi egy csatrogány. Megáll az közepén. Én szerintem előveszem a fegyom. Itt, ha minden igaz, itt a helikopter. Aha, minden igaz. Szépen belapózok. Lehetően, futás. Fegyver van nálam. Senki se kezdjen el lőni. Különben én lövök. Aha, el is kezdett. Mert akkor is beszélek. Elrepültem. Én lelövöm őket. Rossz. Úgy tank is van ebben a játékban. És akkor... ennyi. Ó, 11-ben megy a live. Vagy nem ilyen live a videó. Akkor következik ez. Ez is olyan, mint a helikopteres, csak más. Jaj, öcsém, szívbaj. Na, töltsön be. Ja, itt van. De még nem töltött be. Most már betöltött. Amint nem teljesen van még egy kis lag. Szerintem csak úgy van. Nem ezt akartam. Rakjuk el innen. Ezt akartam. De miért fagy? Hát laggol. Na, azért. Jaj, öcsém. Nem, de nem megyünk. Innen leugrok. Nem így. Így, és... nem igaz. Csak megy le az életem. Na de most... Aha, béna. Meg el is sütöm. Ha túlélte. Túlélted? Jó, nem. Ennyi. Akkor most... egyenlően ennyit. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!